ez nagyon hangos. Ebben a videóban bemutatom a Doorsnak a legnagyobb update-ját. Én szerintem. Szóval akkor itt van egy ilyen, hát ez. És itt a lobbyban nagyon semmi. Van itt ilyen, ez a... Na mindegy, van itt ez a subfloors. Akkor először is kezdem itt a hotellal, és admin panel. Boom. Le lehet itt pauzálni, invite-olni, lehet close-olni. Akkor én most ezt admin panellal be kell mutatnom. Muszáj. Szóval akkor, ja. Igen, meg itt még egy loading is van. Wow! Meg ez a mínusz. Szóval itt vagyunk, és amit akarok, itt az admin panel. Ez is meg van változtatva. Letekersz, itt is lehet. Van itt Gold Blaster. Oké, szóval bemegyek ide most a Freecambe. És akkor itt megmutatom. Hú, de csúnya ez így most. Itt van ez a... ez, és akkor itt van Gold Blaster. Itt van ez. Hú. Akkor ez így lő. Így. Boom. Ez nem tudom ez mi. Hát itt én elestem. Wow. Oké. És akkor még itt mi van? Na mindegy, vannak itt még ezek. És akkor, amit akartam volna, itt vannak ugye bejött a szörnyek, és most már végre a Sally is bele van, most már akkor az idegesítő kis dög. És ennyi. Meg ez. Vagy így benyomom, és akkor így. Halleluja! Szóval, ja. És akkor még bemutatom. Ó! Ja, meg itt át lehet így itt már ilyen nagyon szépen itt már menni. Vagy ezt csak halucináltam, nem tudom. Na, ugyebár vannak itt ezek a normális szobák. És akkor na, erről beszélek, hogy vannak itt ezek a ilyen normális szobák, és itt is már vannak benne ezek az ilyen ajtók. Azt ja. Vannak még furább is. Ja, mert még valamit itt elfelejtettem megmutatni, hogy tabot megnyomom, és itt van ugyebár itt a settings. Itt van ez a backpack. Ezt lenyomom. Itt vannak az ilyen skinek, és csöves vagyok. Szóval van itt egy ilyen shop, ilyen skineket bírsz rárakni így a izékre. És bírsz itt venni itt ilyen nubsot, meg az ilyet. Itt van nubs. Akkor amit én akartam, ez három ilyen nubsba kerül. Szóval itt van az admin panel, ugyebár. Wow. És akkor elméletileg a keresztre, a gyertyára, nem bírok egyszerűen beszélni, a zseblámpára, meg erre a Moonlight gyertyára lehetett. És akkor most ezt most megmutatom, hogy ezek hogyan néznek ezek ki. Így néz ki a Moonlight Candle. És akkor így néz ki a kezemben a normális ilyen candle. Így néz ki ez a zseblámpa. Így néz ki ez a kereszt. És akkor még valami van itt még az update-ban. Hú, nem bírok beszélni. Na, rányomsz, benyomod itt a jobb klikket, és így. Telefonon meg a szemgombbal lehet, azt hiszem. És így meg lehet így nézni így az itemeket. Wow! És mindjárt meggyújtom, azt mindjárt megeszem. Mondjuk a kereszt van itt egy nagyon-nagyon szép izé. Szóval, ja, meg vannak hangeffektek is vele,
azokat én most nem akarom most megmutatni. Na, végre most már mehetünk át az Outdoorsba. Itt vagyunk a Great Outdoorsba. Nagyon-nagyon szépeket dörög itt már az ég. Elméletileg ez itt a shop benne, és volt itt egy ilyen kompassz, vagyis más néven iránytű, most nem tudom ez a hová tűnt, és elméletileg egy achievementet fogtok megkapni, hogyha belementek ebbe, hogy végre a fűhöz nyújtatok. És ide jövök. Elmentek ezek a malacok. Malacok már, madarak. Itt ezt ki lehet nyitni. Lehet, hogy ez kicsit ez laggol. Wow, de sokat sétáltam. Nem mondjak. Majdnem ordítottam egyet. És elméletek van itt egy ilyen ember, aki a szál az kitapos. Szóval meg is nézhetjük. Hát itt meg lehet itt fulladni. Nem tudok én úszni, szóval vigyázat. Oké. Szóval amit akartam itt én mutatni. Melyik volt ez? Az embert akarom megmutatni. Azt a parasztot. Szóval nem tudom, hogy hol van. Az a kis ember. Oh, hello, Mr. Madár. Vigyázz az utamból! Thank God. Vagy thank you. Elméletileg lehetne ott bent egy kis coin. Szóval akkor ezt a kis emberkét akarom most nagyon megmutatni. Meg azon is gondolkoztam, hogy itt valami lehet ebbe benne. Ó, egy kulcs! Olyan ez hová vezethet? Te mi vagy? Úgy megijedtem én ettől. Ez mi volt? Az kommentben valaki ezt nekem az írja le, hogy mi volt ez a Screech féleség. Ez... Azt a rohadt, rohadjon meg. Úgy megijesztett, hogy úgy megijedtem. Jövök és akkor így... Jézusom, ez zöldet izél, villámlik. Na, hol az ember? Ott van emberke. Jaj, ha itt elbújok. Hát ez nem látott meg. Hello, zöld ember, vagy nem tudom. Hát ez feldobta nekem a lyukamba. Szóval én csak is ennyit tudok a Roblox update-jéből. A Doors update-ből. Én nagyon csak is ennyit tudok a Doorsnak az update-jéből. Szóval, ja.